Juhász Gyula, Trianon. Nem kell beszélni róla sohasem, de mindig, mindig gondoljunk rá. Mert nem lehet feledni, nem, soha. Amíg magyar lesz és emlékezett, jog és igazság, becsület, remény, hogy volt nekünk egy országunk e földön, melyet magyar erő szerzett vitézül, magyar szív és ész tartott meg bizony. Egy ezer évnek vére, könnye és verejtékes munkája adta meg, szent jussunk a te drága hagyatékhoz. És nem lehet feledni, nem, soha, hogy miénk volt a kedves Pozsony, hol királyokat koronáztak egykor, s a legnagyobb magyar hirdette hévvel, nem volt, de lesz még egyszer Magyarország. És nem lehet feledni, nem, soha, hogy miénk volt legszebb koszorúja Európának, a Kárpátok éke, és miénk volt a legszebb kékszalag, az Adriának gyöngyös pártadísze. És nem lehet feledni, nem, soha, hogy miénk volt Nagybánya, ahol Ferenczi festett, mestereknek ám a napfényes műveken föltündökölt, s egész világra árasztott derűt. És nem lehet feledni, nem, soha, hogy Váradon egy Adi énekelt, és holnapot hirdettek magyarok. És nem lehet feledni, nem, soha bölcsőket és sírokat nekünk, magyar bölcsőket, magyar sírokat, dicsőség és gyász örök fészkeit. Mert kifeledné, hogy Verecke útján jötte hazába a honfoglaló nép, és kifeledné, hogy erdélyi síkon tűnt a dicsőség nem múló egébe az ifjú és szabad Petőfi Sándor. Ő egymaga a diadalmas élet, út és igazság csillaga nekünk. Ha őt fogod követni gyászban, árnyban, balsorsban és kétségben, ó magyar, a pokol kapuin is győzni fogsz, s a földön föltalálod már a mennyet. S tudnád feledni a szelíd szalontát, hol Arany Jánost ringatá a dajka? Mernéd feledni a kincses Kolozsvárt, hol Korvin Mátyást ringatá a bölcső? Bírnád feledni Kassa szent halottját, s lehet feledni az aradi őskert 13 magasztos álmodóját, kik mind-mind várnak egy föltámadásra? Trianon gyászos napján, magyarok, testvéreim, ti szerencsétlen, átkos, rossillagok alatt virrasztva járok. Nézzetek egymás szemébe nyíltan s őszintén, s a nagy-nagy sír fölött ma fogjatok kezet, s esküdjetek némán, csupán a szívveréseivel s a jövendő hitével egy nagy esküt, mely az örök életre kötelez, a munkát és a küzdést hirdeti, és elvisz a boldog föltámadásra. Nem kell beszélni róla sohasem, de mindig, mindig gondoljunk rá. Reményik Sándor, eredj, ha tudsz. Eredj, ha tudsz, eredj. Ha gondolod, hogy valahol, bárhol a nagyvilágon könnyebb lesz majd a sorsot hordanod, eredj. Szállj, mint a fecske délnek, vagy éjszaknak, mint a viharmadár. Magasából a mérhetetlen égnek kémleld a pontot, hol fészekrakó vágyait kibontod. Eredj, ha tudsz. Eredj, ha hittelen hiszed, a hontalanság odakünn nem keserűbb, mint ideben.
Eredj, ha azt hiszed, hogy odakünn a világban nem ácsol a lelkedből ez érző, élő fából az emlékezés új kereszteket. A lelked csillapuló viharának észrevétlen ezer új hangja támad. Sövét, sikolt, s az emlékezés keresztfáira téged feszít a honvágy és a bánat. Eredj, ha nem hiszed. Hajdanában miket se hitte ezt, ki rabhazában élni nem tudott. De vállán égett az örök kereszt, s egy csillag zágon felé mutatott. Ha esténként a csillagok fürödni a márvány tengerbe jártak, meglátogatták az itthoni árnyak, szelid emlékek. Eszeveszett hordák, a szívét kitépték, s hegyeken, tengereken tóra hordták. Eredj, ha tudsz! Ha majd úgy látod, minden elveszett, inkább sem, mint hordani itt a jármot, szórd a szelekbe minden régi álmod. Ha úgy látod, hogy minden elveszett, menj! Őserdőkön, tengereken túlra ajánlani fel két munkás kezed. Menj hát, ha teheted. Itthon maradok én. Károgva és sötéten. Mint téli varjú száraz jegenyén. Még nem tudom, jut-e nekem egy nyugalmas sarok, de itthon maradok. Leszek őrlő szú az idegen fában. Leszek az aj a felhajtott kupában. Az idegen vérben leszek a méreg. Mi az ma láz, lappangó rút féreg, de itthon maradok. Akarok lenni a halálharang, mely temet bár halló fülekbe esengés lázít. Visszavenni a miénk. Akarok lenni a gyújtó zsinór, a kanóc része, lángra lobbant vér, mely titkon kúszik 10-100 évekig, hamuban ében még a keservek lőporához ér, és akkor... Még nem tudom. Jut-e nekem egy nyugalmas sarok? De addig... Varjú a száraz jegenyén. Én itthon maradok. Vasa Albert. Üzenet haza. Üzenem az otthoni hegyeknek, a csillagok járása változó. És törvényei vannak a szeleknek, esőnek, hónak, fellegeknek, és nincsen ború, örökké való. A víz szalad, a kő marad. A kő marad. Üzenem a földnek, csak teremjen, ha sáska rágja is le a vetést, ha vakon túrja is a gyökeret. A világ fölött örködik a rend, s nem vész magja a nemes gabonának, de híre sem lesz egykor a csalánnak. Az idő lemarja a gyomokat. A víz szalad, a kő marad. A kő marad. Üzenem az erdőnek, ne féljen, ha csattog is a baltások hada. Mert erősebb a baltánál a fa. S a vérző csomból virradó tavaszra új erdő sarjad győzedelmesen. S még mindig lesznek fák, mikor a rozsda a gyilkos vasat rég felfalta már, s a sújtó kéz is szent jóvátétellel hasznos anyaggá vált a föld alatt. A víz szalad, a kő marad. A kő marad. Üzenem a háznak, mely fölnevelt, ha egyenlővé teszik is a földdel.
nemzedékek örváltásain jönnek majd újra boldog építők, és kiássák a fundamentumot, és az erkölcs ősi hófehér kövére emelnek falat, tetőt, templomot. S jön ezer új kőmíves Kelemen, ki nem hamuval és nem embervérrel köti meg a békesség falát, de szentelt vízzel és búzakenyérrel, és épít régi kőből új hazát. Üzenem a háznak, mely fölnevelt, a fundamentum Istentől való, és Istentől való az akarat, mely újraépíti a falakat. A víz szalad, a kő marad. A kő marad. És üzenem a volt barátaimnak, kik megtagadják ma a nevemet. Ha fordul egyet újra a kerék, én akkor is a barátjuk leszek. És nem lesz bosszú, gyűlölet, harag. Kezet nyújtunk egymásnak, és megyünk. És leszünk egy cél, és egy akarat. A víz szalad, de a kő marad. A kő marad. És üzenem mindenkinek, testvérnek, rokonnak, idegennek, gonosznak, jónak, hűségesnek és alávalónak, annak, akit a fájás űz, és annak, kinek kezéhez vércseppek tapadnak. Vigyázzatok, és imádkozzatok. Valahol fenn, a magos ég alatt mozdulnak már lassan a csillagok, s a víz szalad, és csak a kő marad. A kő marad. Maradnak az igazak és jók, tiszták és békességesek. Erdők, hegyek, tanok és emberek. Jól gondolja meg, ki mit cselekszik. Likasszák már az égben fönn a rostát, s a csillagok tengelyét olajozzák szorgalmas angyalok. És lészen csillagfordulás megint, s miként hirdeti a Biblia, megméretik az embernek fia. S ki mint vetett, azonképpen aradt, mert elfut a víz, és csak a kő marad. De a kő marad. Dzsida Jenő, Psalmus Hungaricus. Vagy félezernyi dalt megírtam, se szót, magyar még le nem írtam. Csábított minden idegen bozót, minden szerelmet bújtató liget. Ó, mi hályok borult szememre, hogy meg nem láttalak, te elhagyott, te bús kopár sziget, magyar sziget a népek óceánján. Elhagytam koldus tékozló apámat, s aranyat ástam, én gonosz fiú. Mi szent vagy te, koldusság, s te sárarany, te szépség, mi hiú. Nagy és sötét átkot mondok magamra, verset, mely nem zenél, csak felhörök. Eget nyitó, bokolot nyitó átkot, hogy zúgjon, mint a szél Babilon vizeinél. Epévé változzék a víz, mit lenyelek, ha téged elfelejtelek. Nyelvemen izzó vasszeget üssenek át, mikor nem téged emleget. Hunnyom ki két szemem világa, mikor nem rád tekint, népem, te szent. Te átkozott, te drága. Mert annak fia vagyok én, ki a küszöbre téve a külső sötétségre vettetett, kit nem fogad magába soha a béke révé.
Vér csurgott rám, és nem tudom lemosni. A halottakat nem tudom eltemetni. Egy eszelős dal lett az utitársam, rekett dal. Nem zenél, csak hörög, mint a szél. Zúg, mint vihartól ráncigált fák Babilon vizeinél. Epévé változzék a víz, mit lenyelek, ha téged elfelejtelek. Nyelvemen izzó vasszeget üssenek át, mikor nem téged emleget. Hunjon ki két szemem világa, mikor nem rád tekint. Népem, te szent, te kározott, te drága. Mit bánom én a történelmet, s hogy egykoron mi volt? Lehetsz-e bölcs, lehetsz-e költő, mikor anyád sikolt? Fáj a földnek, és fáj a napnak, s a mindenségnek fájdalom. De aki nem volt még magyar, nem tudja, mi a fájdalom. Epévé változzék a víz, mit lenyelek, ha téged elfelejtelek. Nyelvemen izzó vasszeget üssenek át, mikor nem téged emleget. Hunjon ki két szemem világa, mikor nem rád tekint, népem. Te szent, te kárhozott, te drága. Száraz nyelvem kisebzett, égő fejem zavart. Elindulok, mint egykor Csomos Sándor, hogy felkutassak minden magyart. Székelyek, ott a bércekszikla mellén, üljetek mellém. Magyarok, Afrikában, Ázsiában, Párizsban vagy Amerikában, üljetek mellém. Ti, esztán születők, ti porlócsontú ősök, ti réghalott regősök, ti vértanúk, ti hősök, üljetek mellém. Ülj ide, gyűj ide népem, s hallgasd, amint énekelek, amint a hárfa húrjait, feszült idegem húrjait jajgatva tépem. Ó népem, árva népem, dalolj velem, mint akit füstös lángokra szítottak, vérszínű, ósetét, nehéz fanyarborok. Dalolj velem hörögve és zúgva és törögve, 10 millió, 100 millió torok. Énekelj, hogy világgá hömpölyögjön zsoltárod, mint a poklok tikkat kénköves szele, s Európa fogja be fülét, s nyögjön a borzalomtól, és őrüljön bele. Epévé változzék a víz, mit lenyelek, ha téged elfelejtelek. Nyelvemen izzó vasszeget üssenek át, mikor nem téged emleget. Hunjon ki két szemem világa, mikor nem rád tekint. Népem, te szent, te kárhozott.